Trust me. You know, this Black Friday, Tudja, hogy you ez can most see Retailers are calling this their super 149,000 stores offering sales in the cash sales changing hands starting on hit the stores. The flu season is off to its earliest appears start. to be a previously unknown Ez a korábban ismeretlen. variant of the flu, suspected case catching many experts off guard. Today I was feeling like maybe Back on the breaking news, A leading nap with legfontosabb unconfirmed reports hírei of a a smallpox visszatérve outbreak. akkor meg nem erősített hírjárvány. And National Guard units converging on a hospital in central Manhattan. closed. It's smallpox is a very real danger. More than a bowl. Let me stop you there. This is not a panic situation. Jaja. An entire American city locked known as down. green poison. Central Park has been converted to a mass burial ground. Power outages, gas line leaks, fires. The government We're expecting another night of widespread looting. People of New York are begging for first responders are either dead no resources available. or treated like animals. It's not a job. We're not trained for that. Oké. And When we were activated, mikor aktiváltak? we knew the situation was bad, worse than anyone knew. Nagyon, mint bárki gondolta. Ja. We're an elite, highly skilled group of embedded agents. They only call us when everything else has failed. We have no rules. We have no limits. Our job is to protect what remains. We are your co-workers. We are your neighbors. Szomszédaid. We might even be Lehetünk akár your friends. barátaid is. But when we get the call, We leave everything behind. we are The Division. Division. Igen. Division. Ez ki? Ez szép a játék, hallod? Ez olyan, hogy itt követ. Aha. Megnézzük ki. Ez 90, hogy nézem ki. Menő. Ez de jó. Így. Legyen. Zöldes. Nem. Nem, ez túl csúnya, nem. Ez a kék, ez. Nem, ez jó. Haj. Így. Ez jó, és legyünk ilyen kis... Hát... Így, ez így. Így. És sebhelyek. Nem kell. Arci festés. Azt a... Szerintem ez se kell tetkó. Na, akkor azt nézzük. Csak ide lehet? Ide mozgatja, az nem törik ki. Na. Nem kell szerintem. Kiegészítők. De ez nem kell, ez mi? Várja már, harci festés, ez nekem nem kell. Na, vissza. Ez tetkó se kell, nem már hallod, légy szét, sem, no Istenem. Oda és sebb helyse. Ide, jó, akkor kiegészítő. Szemüveg? Piercing és... Ó, lehet szemüveget csinálni. Te király! Melyik legyen? Ez jó néz ki. Nem, ez menő. Igen. Ügynökök vagyunk. Azaz. Azt hallod, baszki. Intelligent System Analytic Computer is activated.
All ISAC systems are confirmed online. Hogy kell sprintelni? Utol? Take cover at the marker to begin weapon verification. Weapon test initialized. Open fire at the highlighted targets. Primary weapon test successful. Hogy kell? És jó, meg újra, hogy fegyvermet átvágycsak. Micsoda? Nyom meg duplán az Y-gomat, hogy kézbe vett az oldalfegyvert, nyom meg az Y-gomat újra vissza. Weapon test initialized. Open fire at the highlighted targets. Mi a célpontra? Oda. Sidearm test successful. Igen. Welcome aboard, Agent. This is Louis Chang, Northeast Section Commander of the Division. You have been activated because Brooklyn has become dangerously unstable. Isaac has updated us with your progress. Proceed to the nearest safe house for your full equipment loadout. Aha. Na jó. Király lesz. Hogy ismételünk, jó? És ez mi? Térkép? Jó, ezt nem tudom kezelni. Várjál csak. Beállítások. Nézzük csak. Oké. Na menjünk. Na jó. Nem tudunk kocsival menni? Ez mi? B-vel mászunk. Jó, és A van, hogy ja, tényleg az a duplán nyomom alatt, akkor ugrik. Szuper. Akkor menjünk. Agent, I've confirmed that your fellow agent Faye Lau has arrived here. Check in with her when you get inside. Hello. Hello. Ja, bocsi, ne. Menő. Azt mondja, jó. Elkezdve JTF, az mi? Mi van? Oké. Now entering a safe area. Ja, mehetünk most már, jó? Azaz. Itt lakunk. Ez Leki. Szevasz. Ó, már online. Ők is most kezdtek. Hello. Szia. Sziasztok. Hú, basszus, ennyien vannak. Hello. Én miért nem így nézek ki, de minden lehetett ruhát cserélni. Ne szórakozz, bassz meg. We're losing this whole neighborhood. Rioters are moving through, in force, headed this way. Put your people there. I see someone else got the call. I'm Agent Faye Lau, Division. Activated the same time as you. Part of the second wave of us going in. I don't know what happened to the first wave, but unfortunately, there's still lots left for us to do. We don't have much intel, and we don't have the luxury of failure. Not with Manhattan under lockdown and Brooklyn on the brink. People like me and you. We're what's left to hold the line. With any luck, we'll have more to go on once we rendezvous with the commander. More about the situation, about who's turning the streets into a war zone. Anything that's going to help us do what we're supposed to do. If you'll excuse me, Lieutenant. Officer Hazen and his team are handling situation reports. If you're looking for a hot spot, that's who you want to talk to. Hello.
Complete your activation at the terminal to enable Directive 51 operational status and equipment. Jelentkezzünk be. Be kell menni a izé. Identity confirmed. SHD equipment activated. Mellékküldető. Ja, itt lett köszönöm menni. Nézd már! Taps, izé, segítség, megadás, tisztelgés, ütés. Szia! Nem itt kell. Sziasztok! Én is izé interjetek, bemelegítés. Ha. Király, bazd meg. Ez jó lesz. Mi ez? De ez az enyém! Hey. Plusz 10G. Jó, akkor ebbe töltény volt. Ez nem helyes. Akkor menjünk, hajrá! Warning. You are now leaving the safe area. Akkor most már nem vagyunk biztonságban. Agent, riders took the weekly food supply from the Brooklyn Heights distribution center. They try and sell it back to all the starving people. Plain and simple profiteering on the backs of people who are suffering. Get that food back. Vissza kell szereznünk a kaját. Ezek a képesség. Király. Le lehet lő. Ez ki? Felem vannak. Ja, nem is oda kell. Nem tudom kocsival menni, ez nem jó lenne. Lehet azért, nézd. Viszonyú jó. Tudunk itt átmenni? Mi ez már? Hallod, légy szíves! Bégom. Oda kell bemenni? Ide kell bemenni. És hogy menjek át? Bocs. Nem lelőtt a címot. De B-vel látok. Ennyi. Meg! Hagyd meg! Na nézzük, kutatás. Missing supply crate located. Köcsög. Ott a kaja. Megvan. Az ez kemény sárgal látszik mindenen. Mi ez? Hát, hogy milyen parkour? Approaching marked location. Ez ellenség? Mi a szar? Viszik a kaját. Nem ásszad? Ne, most tölts újra. Kis pisztoly. Area secured. Hostiles neutralized. Az ki ez az? Hogy kell újra tölteni? X-el, nem? Itt a kaja. Warning. Hostile forces approaching. Vagy ne már. Ez nem jó. Basszam. Azt a kúsa. Melyiket? Basszam. Nem tudtam magam. Ne. Nagyon jó. Oda fejét. Oda.
Kell bomba. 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 Hogy tudok bombát dobni? De... Jó. Confirmed. Pickup mark. GTF notified. Ez mi? Great work, Agent. Yes, sure. We'll get that food back to the people who need it. Most vissza kell menni? Oké. Menjünk vissza. De most mit kell? Ez mi? Ennyi? Most nem figyeltem, mit kell itt? Vissza kell menni? Kalamb. Na. Oké. Na jó. Na az srácok, ennyi is lett volna ez a videó, egy kicsit rövidke lehet, tudom, de ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, és akkor kommentbe vagy like arányjal majd nézem, hogy tetszett nektek a videó, és akkor folytatom meg így is úgy is. Nekem rohadtul tetszik a játék, szóval elképesztő, azért nem olyan új, de rohadt jó. Na jó, köszönöm, hogy végignéztétek a videót, sziasztok!